Alig több mint 100 éve Európa legsikeresebb országa voltunk. Nem magyar munkavállalók mentek a mai Ausztria felé, hanem fordítva, osztrákok települtek Magyarországra. Antal József újra fogalmazta a magyarság 1000 éves álmát. Jólétet, szabadságot, európai értékeket akart adni az embereknek. Majd jött egy új nemzedék a polgárosodás igényével. Azonban a terv nem sikerült. A fájó kudarcok elűzték a polgári gondolatot, amelyet felváltott a másik megsemmisítésének oldhatatlan vágya. A Yes hisz a szeretet és az összefogás erejében, egy új nemzedék alkotó vágyában. Elég a gyűlölködésből. Szabadság és jólét kell. 4 év alatt 40% béremelés. Szavazzon a Jólét és Szabadság Demokrata Közösségre!